Köszöntöm Önöket Moravánszky Ákos előadásán, és javaslom, hogy kezdjünk neki. Ez az előadás az utolsó annak a sorában, amit mi tavaly év elején kezdtünk meg, építészet és képzőművészet tárgyában. Egy kiállítás volt az év elején, múlt év elején a Geoneopost Bécsből és Győrből volt kurátorunk. Ősszel Marsó Paula rendezett egy osztrák-magyar kiállítást, Franz Riedl és Bálványos Levente kiállítását, úgyhogy megkérem Ákost, hogy az ő témáját adja elő. Köszönjük. Köszönöm szépen, Györgyi, köszönöm szépen a meghívást, és mindenki szeretettel üdvözlök. És tényleg külön öröm, hogy itt tarthatok előadást, mert úgy érzem, hogy van valami rokonság a témám és vaszárhelyi művészetek között. Nem annyira az időjárás, ami ebben az esetben talán inkább visszatartja a potenciális közönséget, mint segítene, hanem az a talán utopisztikus elképzelés, ami a művészetet, mint egy puszta vizualitás, tehát magát az optikai jelenséggel foglalkozik, túl a jeleken. Tehát nem érdekli a jelentés kérdése, amint látni fogják, ez egy fontos téma lesz azoknak az építészeknek az esetében, akiket szeretnék bemutatni majd, hanem főleg a vizualitás, az optikai észrevételnek a folyamata az, ami ezeket az építészeket, művészeket érdekli. De hogyha azt mondom, ami a cím volt, ugye egy pillanatra még vissza, az időjárás, mint Gesamtkunstwerk, az atmoszférák művészete, ebben nyilván van egy ellentmondás. Ugye, mert hogy lehet az időjárás műalkotás? Hogyha egy gyereket megkérdeznünk róla, mi a különbség egy műalkotás, tehát például a felhőknek egy ilyen ábrázolása és maga az időjárás jelenség között, nyilván ő is azt fogja mondani, hogy a kettő egészen más, az egyik az ábrázolás, az egyik az utánzása a valóságnak, a másik pedig a valóság maga. Tehát az egyik az a fajta mimézis, amit, hogyha nem is tudja az illető gyerek, amiről szó van, de az antikvitás óta jelen van a művészet értelmezésében, a másik pedig egy sokkal nagyobb valami, ami nincs bekeretezve, nincsenek határai, mint a műalkotásnak, hanem magunk is részei vagyunk ennek. És hogyha már a gyerek világáról van szó, és felhőket nézünk, akkor persze az a Déli felhők című Vörös Sándor vers jut mindenkinek az eszébe, ahol elölúszik Mok király, kétágú az orra, feje fölött koronája, mint a habostorta. Tehát ez az első ilyen ábrándozó pillantás a felhők világára, és azt is lehet mondani, hogy itt valóban ebben a világban, a versbeli Katóka világában itt inkább arról van szó, hogy azokat a mesebeli elképzeléseket, a királyt, a koronát, a habostortát, mint egy rávedíti a fantázia a felhőkre, mint egy vetítővászonra. De ugyanakkor benne van ez a találgatás és a bizonytalanság is, a felhők formáinak az értelmezése, mégiscsak egy jelentéskeresés, mint annak ellenére így vezettem be, mint egy olyan világ, amelyik túl van a jel és a jelentés kérdésein. És arra is egy másik hasonló, a felhő nézés és találgatással kapcsolatos, szintén jól ismert beszélgetés a Hamletből, ahol Hamlet és Polonius találgatja, hogy látja azt a felhőt, majdnem olyan, mint egy teve, amire azt mondja Polonius, hogy Isten engem valóságos teve alakú. Erre viszont Hamlet újra, nekem úgy tetszik, egy menyéthez hasonlít. És így tovább, és így tovább. Itt megint inkább arról van szó, hogy Hamlet megpróbálja itt Poloniuszt mint egy manipulálni, hogyha úgy tetszik. Tehát valamilyen céllal folytat egy párbeszédet róla, és kevésbé a felhők fontosak itt. De elképzelhetők természetesen más pillantások is a felhőkre, olyanok is, amelyek például
mégiscsak jelentést keresnek, mit hoz az idő, ugye piros az égalja, és így tovább. A felhők valamilyen változást jeleznek, egy időjárás változást, és akkor megint csak egy jelentéssel bírnak. És éppen ennek érdekében a tudomány is foglalkozik a felhőkkel, megpróbálja őket típusok szerint csoportosítani, a cumuluszt, a gomoly felhőt, a fátyol felhőt, az ivatar felhőket, és így tovább. És ennek megfelelően akármennyire talán az első hallásra egy majdnem hogy brutális dolognak hangzik, felhőatlaszok képződnek, ezt a bizonytalan és megfoghatatlan formát mégiscsak úgy látszik lehet osztályokra szabdalni, és lehet a megfelelő atlaszokban ábrázolni. Ez a felhők iránti érdeklődés különösen a 19. században lett fontos, abban a csodálatos korszakban, amikor a művészet és a tudomány közötti határ sokkal kevésbé volt szigorúan meghúzva, mint manapság. Nagyon sok tudós, természettudós, Humboldtot tudnám például említeni, foglalkozott úgy a természettel, mint egy esztétikus és esztétikailag érzékelhető jelenséggel, és ugyanakkor nagyon sok művész, így például itt Gustav Carus is, nem csak egyszerűen gyönyörködött a felhőkben és lefestette őket, hanem szintén megpróbálta őket osztályozni, Goethe volt az, aki az 1830-as években már egy időjárás tanon gondolkozott, és ugyanúgy, mint az ő színelmélete, ugyanígy egy nagy dihotómiába, tehát a koncentráció és sűrűség, illetve a kitágulás és könnyűségnek a két pólusa között értelmezte a különböző időjárási jelenségeket. Itt nagyon könnyen felismerhetjük azt az esztétikai koncepciót, ami manapság eléggé fontossá vált, de az antikvitás óta létező elképzelés, amit sublime, erhaben, magasztosnak szoktak nevezni, és ez a jelenségeknek egy másfajta osztályozását jelenti, mint a hagyományos esztétika szép fogalma. Ugye a szép az, hogyha például Homérosznak gondolunk az eposzaira, a szép tárgy általában az erkölcsös, a jó életvitelű embernek a háztartásához tartozik. Tehát a helyes döntés, a jó életvitel és az esztétikai szépség, azok egy közös világot alkotnak. És ezek után végig mehetnénk egy kicsit a művészet elmélet történetén. Ezt összekapcsolták az emberi test arányaival, bizonyos humanista ideálokkal, de a szépség az mindig egyfajta rendezettséget, arányosságot jelentett, ellentétben az időjárásnak a szélsőségességével, ellentétben az időjárásnak a félelmetességével. Mert a szép az soha nem volt félelmetes, hanem inkább békés és harmonikus, de a magasztos, a természetnek a zabolátlansága, az nagyon is ijesztő lehetett. Nem csoda, hogy amikor a magasztos újra bevonult a Longinus óta talán először a művészet elmélet témakörébe, akkor pont az a korszak volt, és az a hely, Anglia, a 19. század, amikor az ipari fejlődés, a technika fejlődése elérte olyan fokot, amikor a természetnek a félelmetessége igazából már nem jelentett potenciális megsemmisítést, hanem egy védett helyről, biztonságból lehetett nézni a természet színjátékát. És ezt jellemezték, ezt a fajta zabolátlanságot, félelmet, a sublime, az anglia, mint ahogy említettem, a magasztos szóval. Turnernek a festményei, akvareljei részben szintén ezt egyrészt Velenceit, mint egy atmoszférikus jelentés, és ugyanakkor ez a finom felhőfátyol, a fény ragyogása, a nem teljesen világosan látható tárgyak és jelenségek, azok ezt a fajta szintén szó szerinti kiterjedését mutatják az atmoszférának és a szublim iránti érdeklődést.
hogy lehet a felhőket ábrázolni. Ez a művészettörténetnek és a művészetnek mindig egy fontos témája volt, hiszen talán, hogyha a koronatánc festészetet ismerik, akkor tudják, hogy ott a felhők sokszor, mint súlyos tárgyak jelennek meg. Olyan, mint a gipszből lennének néha. Nem csak, hogy amikor Brunelleschi azt a híres perspektíva kísérletét csinálta, ahol azt akarta bebizonyítani, hogy az általa szerkesztett konstrukciót legitima, a valóságosan helyes perspektíva, az a valóságot hitelesen mutatja, akkor ugyan a firenzei dómnak a homlokzatát megszerkesztette, de a felhőket körülötte egy tükörből a valóságos felhőket lehetett látni. Tehát itt is látjuk ezt az érdekes kettősséget, hogy egyrészt maguk a tárgyak, azok világosan megszerkeszthetők, de a felhők azok ilyen bizonytalan, gomolygó dolgok, amik aligha ragadhatók meg pontosan. Ezért érdekes az, hogy John Ruskin, a rendkívül népszerű és igen fontos angol esztéta, a Modern Painters, a Modern Festők című 5 kötetes művében egy nagy fejezetet szentel a felhők és az időjárás perspektívájának. Hogyan lehet, mint egy megfogni a felhőket, és hogyan lehet őket elhelyezni a perspektívának a nagy vonalrendszerébe. Ez a kép például azt illusztrálja. És még csak megjegyzem, nem tudom, hogy képet tettem-e be, tehát egy Turner-t már egyébként láttak is. Ő volt az, aki Ruskinnal először nagyon szoros barátságban volt, akit Ruskin támogatott, és aztán utána elváltak az útjaik, és eléggé kritikus lett Ruskin Turner festészetével szemben. De mielőtt az építészeti példákhoz jutunk, itt még egy másik kép, amin szintén akartam jelezni, hogy mit jelenthet a mai művészetben ez az időjárás és atmoszférák iránti érdeklődés. Walter de Maria művésznek az Új-Mexikóban elkészített Lightning Field, Villámmező című műalkotása. Ez 400 darab króm oszlop, amik egy rasterben, a raster egyik oldala 1 kilométer, a másik 1 mile, abban vannak elhelyezve a tájban, úgy, hogy a különböző hosszúságúak, mert a talaj, ahogy látják, nem egyenletes, de a felső síkjuk az egy vízszintes felső sík, tehát mindegyik más hosszúságú, és ennek az lenne a célja, hogy megint csak láthatóvá váljon a természetnek ez a magasztos jellege. Tehát, hogyha az ember ezt meg akarja látogatni, akkor itt tölthet egy éjszakát, elviszik egy kis házból, ami erre a célra épült látogatóknak ide, és ha szerencséje van, ami nem mindig történik meg, akkor tényleg ezt a színjátékot láthatja, amint itt az atmoszférából lecsapnak a villámok ezekbe az acéloszlopokba. Tehát a művészet itt mit készít el? Tulajdonképpen nem magát a műalkotást hozza létre, hanem a feltételeit teremti meg. Tehát mint egy olyan kísérleti apparátust állít össze, amiben aztán valami történhet. Vagy esetleg éppen nem történik akkor, amikor ott van az ember. De minden esetre itt a peremfeltételek vannak igazából megteremtve, és maga az alkotás az egy együttműködése a természetnek, és ennek hogyha úgy tetszik, művészeti infrastruktúrának. Erről egy épület jutott az eszembe, és ezzel az épülettel szeretném az előadást tulajdonképpen, annak ellenére, hogy már egy kicsit beszéltem a témáról, bevezetni. Ez Péter Zumthor svájci építész, akiről elég sok szó lesz ebben az előadásban, tulajdonképpen ő egy kicsit az építészeti főhőse ennek. Ő építette egy ideiglenes épület Londonban, a Hyde Parkban van a Serpentine Gallery, egy 19. századi kis épület, amit kiállítási galériának használnak, és minden évben fölkérnek egy építészt vagy képzőművészt arra, hogy itt az épület mellett tervezzen egy ideiglenes épületet, amelyik csak a késő tavasztól kora őszig állott. Zumthor építette ezt a Serpentine pavilont, sajnálom, hogy itt most kimarad, remélem, hogy ez nem mindig így lesz a szavak kezdete. De hogy látják, ez egy szinte anti-építészet, nem építészet, vagy az építészet nulla foka, azt is lehetne mondani. Egy teljesen fekete doboz,
ezekkel a nyílásokkal, ahol be lehet menni, anélkül, hogy tudná a látogató, hogy itt mi fog majd történni. A felülete ennek, csak egy közeli felvételt mutatok róla, ez egy szövet, egy ilyen laza szövet van ráragasztva a felületekre, és az egész feketére mázolva. Tehát ugyanakkor van az egésznek egy ilyen haptikus, tapintható jellege, egy meglehetősen erős anyagisága, amelyik szintén része ennek az atmoszférikus építészet egész krédójának. Utána innen belép az ember egy ilyen közbenső sávba, ahol a nyílások a kifelé, illetve befelé el vannak tolva egymástól, hogy ne lehessenek átlátások, ilyen változó fényviszonyokkal, egy ilyen nagyon dinamikus, hosszú folyosó. Ez az alaprajz, ahogy látják, tehát a külső és a belső fal, és a közepén pedig az egésznek ez a hortus conclusus, egy bezárt kert, mint a kolostoroknak a belső kertjei. Egy pár fotó, ez a belső udvar, amelyik egy kicsit összehasonlítható akár a japán szerzetesi építészetnek ezzel a rendkívüli egyszerűségével, és ha tetszik, komorságával, és bent pedig a kertben ezek a gyönyörű virágok, amiket egy Piet Oudolf nevű, azt hiszem belga kerttervező tervezett. Itt ez volt a feladat, amit Zumthor is leír, hogy ez olyan kert legyen, amelyik állandóan változik. Tehát a látogatóknak attól függően, hogy milyen az időjárás, ezek az elhervadó, újra kivirágzó, állandóan változó, más és más növények, ezek legyenek az igazi élmény. És Zumthor kérdezi is ebben, hogy mi értelme volt tulajdonképpen, így magunktól is kérdeztük, amikor meglátogattuk, hogy amikor úgyis egy parkba vagyunk, akkor mi értelme van itt egy második parkot csinálni ebben az épületben, és erre ő maga azt a választ adja, hogy biztosak lettünk benne, hogy terveztünk, hogy egy nagyszerű kertbe lépni, egy fekete kettősfalú épületben a nyugalom és intimitás élményét fogja majd nyújtani. Az volt az alapgondolat, hogy a látogatók az udvar körülfutó nagykülésű teteje alatt élvezik a koronyártól késő őszig változó kertet, ahogy a virágok kibontakoznak és hervadnak, és így tovább, békés atmoszféra. Ezzel fejezi be, elég röviden szokott írni az épületéről, békés atmoszféra. Tehát ő is az atmoszférát helyezi itt előtérben, és valóban, amikor mi éppen itt voltunk, egy hatalmas vihar keletkezett, és ezek természetesen a képen nem jól látható, ők persze bent ülnek a felhőfüggöny mögött, az esőfüggöny mögött, a tető védelme alatt, de ez a fajta időjárási jelenség talán nem annyira hangos és nem annyira látványos, mint a Lightning Fields-e Walter de Mariának, de itt is erről van szó, hogy Zumthor tulajdonképpen megint csak megteremti a feltételeit annak, hogy itt igazából a természet, a virágok, az eső legyenek azok, amik a meghatározó élményt adják már. És hogy ez nem csak egy interpretációja Zumthor építészetének, mutatja az, hogy ő egyébként nem egy teoretikusnak, azt nem lehet mondani, de egy olyan építész, aki reflektál az általa látott épületekről, élményekről, és megpróbálja rövid, és sohasem más építészekre, hanem rendszerint inkább zeneművekre, filmekre utaló megjegyzéseit leírni. Tehát ezeket az emlékeket, és ő úgy érzi, hogy az atmoszférák megteremtése az, ami az építészetnek az alapvető feladata. Ő azt mondja, hogy egyfajta emocionális érzékenységről van szó, a percepció egy olyan fajtáról, ami rendkívül gyors, spontán és közvetlen. Belépek egy épületbe, egy térbe, és egy másodperc töredéki alatt megérzem, írja. És a Serpentin pavilon is ezt akarja elérni, ugye? Hogy a meglepetés, a belépés az udvarba, és akkor a hirtelen első élmény. Erre a kérdésre azt hiszem, majd egy kicsit kritikusan vissza kell térnünk, mert ezt nagyon sokszor ismétlik azok, akik manapság az atmoszférákról írnak az építészetben és a művészetben. Megint csak annak mint egy blokkolása, hogy az ember az ismereteit, az asszociációit összekapcsolja a látottakkal, hanem ebben az első pillanatban még egy ilyen
abszolút élményektől, jelentésektől terheletlen, őszinte kapcsolatról van szó, legalábbis ezt mondja az atmoszférák esztétikai elmélet. Atmoszféra, ambiance, hangulat, a mindennapban nagyon gyakran használt szavak, és ellentétben az építészetelmélet korábban használt fogalmaival, mint például tér, szerkezet, tektonika, sokkal nehezebben definiálhatók. Ugyanis azt nem tudjuk, hogyha egyszer úgy fordítanánk rá, hogy hangulat, lehet, hogy önök közül nagyon sokan maguk számára is azt mondták, hogy tulajdonképpen hangulatokról van szó. De a hangulat az természetesen szubjektív, az azt a részét hangsúlyozza az érzékelésnek, amit mi magunk hozunk. Ami nyilván fontos, tehát nem teljesen független a Szerpentin pavilonnak az érzékelése attól, hogy éppen milyen hangulatban vagyunk. De Zumthor nyilván azért ír ezekről, és azt állítja, mert gondolja, hogy elsősorban mégis az építész, illetve a művész az, aki képes ezeket az atmoszférákat a látvány oldaláról is meghatározni. Még a 19. században nagyon sokszor volt szó a nagyvárosról, egyrészt urbanisztikai szempontból. Az építészeknek szóló szakmunkák elsősorban a nagyváros szerkezetével foglalkoztak. Hogyha például Párizs volt a téma, akkor Osman Báró Párizs szabályozásáról, aki ezeket a hatalmas bulvárokat ugye megnyitotta és lebontva a középkori Párizs épületeit. De ugyanakkor már nagyon korán voltak olyanok is, akik a városnak nem ezt a fajta tervezett, szabályozott oldalával foglalkoztak, hanem sokkal inkább a város atmoszférájával. Például August Endel, a müncheni szecessziós építész, talán az épületeinél is érdekesebb az, amit a városról ír. Die Schönheit der großen Stadt, a nagyváros szépsége címen arról ír, hogy például milyen élmény a berlini S-Bahnnak a viaduktja alatt hallgatni a város zajait, és látni a város fényeit. Hát itt megint csak arról van szó, hogy a város nem csak egy tervezett és rendezett entitás, hanem a város ugyanakkor egy atmoszférikus élmény is. És nagyon sok filmbeli, festészeti példával lehetne ezt aláhúzni, például csak egy képet választottam itt ki, Gustave Caillebottnak a Place d'Europe, egy párizsi tér, 1877-ben készült festménye, vagy pedig Eugène Atget, francia fotósnak, aki még próbálta a régi Párizs megmaradó sarkait dokumentálni, megint csak ilyen atmoszférikus, mondom azt annélkül, hogy most ezt ételesebben újra el kellene magyarázni felvételekkel. Azt hiszem, hogy Kati egy héttel korábban tartott előadásában foglalkozott már ezzel a könyvvel, Christian Norberg Schulz Genius Loci, vagy Loci, hogyha akarják, című könyvével, ami a helynek az identitását próbálja kibogozni, definiálni, és ő nagyon sokat idézi Heideggernek a filozófiáját, aki a tér és a hely kapcsolatával is foglalkozik a különböző írásaiban. És Norberg Schulz nagyon érzékenyen egyrészt ilyen fotókat használ fel, amiben például a kőburkolatra koncentrál, vagy a tájra, vagy pedig különösen ezeken a képeken megint csak tulajdonképpen a városból nem sokat látszik, nem sokat látunk a felső képen, hanem megint csak az, ami itt az északi, a skandináv város jellegét adja, az sokkal inkább a városnak ez a nehezen megfogható, de ugyanakkor a művészet eszközeivel nagyon is megragadható atmoszférája. Most ez a nagyon is megragadható dolog, ezt vegyék egy kis kritikával természetesen, mert ez egy nagyon nagy fontos kérdés, és talán majd vissza is térek arra, hogyha marad idő rá, hogy mi az, amit valóban a művészet, mint egy megragadés ott van, és mi az, amit a művészet maga teremt. Tehát mi az, amit egy fotográfus maga konstruál, mint egy helynek az atmoszféráját. Tehát itt is egyfajta adás-vevésről, hogyha tetszik úgy, de van szó.
Norbert Schulz ebben a könyvben az alapvető tézis, hogy a hely jellegét azt a jó építésznek meg kell értenie, át kell élnie, és az épületeivel, az alkotásaival kell erre reagálnia úgy, hogy ez a jelleg ezáltal mint egy láthatóvá válik. Mert azt gondolom, hogy az átlagos közönség számára, akik talán nem rendelkeznek ezzel az érzékenységgel, ez a jelleg, ez nem rögtön szembetűnő. És ebben a szellemben alkotta például a baszk szobrász Eduardo Chillida ezeket a szélfésűket a San Sebastiani tengerparton, egy olyan helyen, ahol a hullámverés különösen erős, és ez a két hatalmas rozsdás vasból készült karomszerű szerkezet valóban képes arra, hogy ezt a fajta időjárási atmoszférán, a felcsapó hullámokat, a ködöt, azt még jobban láthatóvá, érzékelhetővé tegye, hogy átcsapnak ezeken a fésűkön a habok. És ez megérinti az embereket tényleg, tehát állandóan rettentő sok turisták és idejönnek, fényképezik a habverést, a hullámokat, az egész zajt, a madarakat, amik itt szállnak. Tehát az atmoszféra itt ténylegesen nagyon erős, és hogyha már Heideggert említettem, érdekes az, hogy éppen ő volt az, ő egyébként nagyon ritkán ugye ismert a Van Gogh-féle cipőkről írt tanulmánya, de ő az, aki Chillida művészetéről is írt egy nagyon rövid tanulmányt. És csak egy filmet, itt a óriási lenne természetesen a választék abból, hogy mit mutattunk ebből. Wim Wenders, német filmrendező, Párizs, Texas című filmjéből egy jelenet, ahol a történetet talán ismerik, ugye? Egy apa és a kisfia, akik az eltűnt mama után kutatnak, és megtalálják egy ilyen külvárosi peepshowban. De ami Wenders számára ez a könnyen elmesélő történet tulajdonképpen nem annyira fontos, mint a filmnek az egész képi világa, ahol az amerikai külvárosnak ezt a anonim építészetét, ahol az időjárás, a természetes fény, akkor a hideg neonfények, az öreg autók, a lerobbant részletek, azok mind egy megint csak ismételni lehet, egy olyan egészé állnak össze, amelyik rendkívül erősen reflektálnak a filmnek az alapvető melankolikus hangulatára, amihez hozzátartozik még persze a zene is, ami egy viszonylag egyszerű, de az embernek a fülébe maradó ilyen szóló gitárzene. Ezután a hosszúra nyúlt bevezető után térnék egy kicsit a dolog történeti részére, amit lerövidítek azért. Hogyha már Gesamtkunstwerkről van szó, akkor ugye a 19. század második felében vagyunk. A szót magát Richard Wagner használta először az ő operáinak a leírására, nem csak magukra a zenedarabokra, hanem az egész környezetre, az egész ambiance-ra, tehát a színházra magára, a Bayreuthi Színház, ugye arról van szó elsősorban, de Semper, aki együtt menekült Münchenből, amikor mind a ketten részt vettek ott a barikádépítésben 1848-ban, és elfogató levéllel körözték őket, akkor együtt mentek Semper először Londonba, de aztán mind a ketten Zürichbe, híres Wesentokvilla, ebben nem megyek bele részletesen, de Wagner volt az, aki leírta, hogy a Gesamtkunstwerk igazából egy olyan atmoszféra, amelyik a modern társadalomnak a szót, hogy elidegenés persze nem használta, de az atomizációját, a művészeteknek a katasztrofális szétforgácsolódását, azt meg tudja szüntetni azáltal, hogy újra létrejön egy szintézis. Újra jön egy olyan nagy mű, ami ebben a tényleg egyedülálló pillanatban, az opera előadása alatt képes ezt a szétforgácsolódott társadalmat újra összefogni egyfajta organikus Gemeinschaft, közösségé. Ez Richard Wagnernek a nagy célja, és Gottfried Semper is ezt az építész és építészet teoretikus, ezt visszhangozza, illetve hát, hogy melyikük milyen módon járult ehhez hozzá, azt nehéz egészen pontosan kideríteni, hiszen ők együtt dolgozták ki ezeket a nézeteket. Semper tervezett is Richard Wagner számára egy nagy színházat, és ő is azt gondolta, hogy valóban az építészet
és nem a zene az ő esetében irányítása alatt a művészeteknek újra egy nagy egységgé kellene összefornia. Ez egy egész pontos programot jelentett az ő számára, néhány tervét mutatom itt be, amint látják, tulajdonképpen a színpad, mint paradigma, a színpad, mint a modellje ennek a művészetnek, az rendkívül fontos. Tehát Semper, amikor ő állandó épületeket tervezett, gondoljanak például a bécsi Hoftheaterre, most Burgtheater, vagy a Képzőművészeti vagy a Természettudományos Múzeumra, mindegyiknek van egyfajta színpadias, színházi jellege, mert Semper úgy gondolta, hogy a színház az, ahol egy hétköznapi történet is, amelyik nem is lenne érdemes elmondásra valójában, mert egy egyes személynek a sorsa, akit igazából nagy dimenziója nincsen, de hogyha ezt a színpadon előadják, akkor ez a partikuláris történet az mindannyiunkat megérint, és felfogjuk ennek a sokkal nagyobb jelentőségét. Ez van amögött, ami az első hangzásra talán nagyon meglepően hangzik. Semper azt mondja, hogy az építészetnek és a művészeteknek általában az anyagiságot meg kell semmisítenie. Ő ezt úgy érti, hogy tulajdonképpen az anyagot, amiből például egy drámát formálnak. Tehát az alapvető, banális, mindennapi eseményt, azt kell nem egyszerűen kioltania, hanem transformálnia a monumentális művészetté. Csak egy pár kép arról, hogy aztán ezt milyen módokon interpretálták, a kép talán inkább gicsesnek hat, ez II. Lajos bajor királynak az egyik kastélya Linderhofban, és ennek a kastélynak a Vénusz barlangja, ahol itt persze Wagner előadásra készül megint csak, Lajosnak is a kedvenc művésze volt Richard Wagner, a Lohengrin előadás, mint látják, arra van az egész már felkészítve, és ugyanakkor a Siemens cég ebben az időben az akkori legmodernebb berendezéseket, megvilágítás, stb. Szállította. Tehát itt is látjuk azt, hogy ez az atmoszféráknak az előállítása, ez ugyanakkor egyfajta technikai gépezetet is igényel, és az nagyon sokszor hozzátartozik. És mai művészek, például a majd még említendő Olafur Eliasson például éppen azzal játszik, hogy ő nem csak egyszerűen az eredményt akarja bemutatni, és a gépezet maga az láthatatlan marad a kulisszák mögött, hanem ő azt gondolja, hogy maga a gép is, amivel az atmoszféra készül, azt is látni kell, és az is hozzájárul a dologhoz. Még egy pár megjegyzés arról, hogy a tudomány fejlődése hogyan vezetett szintén ilyen vizuális jelenségeknek az átértékeléséhez, felhasználásához. Ugyanebben az időben, amikor Semper például megfogalmazta ezeket a nézeteket, akkor kezdődött egész Hermann Helmholtznak a tényleg forradalmi, hatalmas 5 kötetes művével a látásról. Ami ő egyrészt a szem fiziológiájával foglalkozik, tehát a látásnak a testi folyamatával, de ugyanakkor a pszichológiai folyamattal is. Tehát ezek a laboratóriumokat, amiket ő is, aztán utána Wilhelm Wundt, aztán a Wundt tanítványa Hugo Münsterberg, aki a Harvardon tanított, tehát Amerikában is nagy hatása volt. Ez a pszichotechnika, a pszichológia, a látásnak kapcsolatos kísérletezés, ez egy rendkívül fontos tudománnyá vált, aminek az eredményeit hamarosan a művészet elmélet is átveszi és tükrözi. Tehát itt például egyetlen könyv, nagyon sok készül ebben az időben, 1870-1900 között. Robert Fischer über das optische Formgefühl, az optikai formaérzékről, ahol ő azzal foglalkozik, hogy jön létre egy bizonyos, azt mondhatnám, egy bizonyos szimpátia a megfigyelt tárgy és a megfigyelőnek a saját hangoltsága között. Tehát egyfajta rezonancia, hogyha úgy tetszik, a saját lelkiállapotomat kivetítem a tárgyra, és aztán valamilyen módon visszaolvasom.
Ezt az elméletet nevezték németül Einfühlungstheorienak, beleérzés elmélet, az ember beleérzi magát a megfigyelt műtárgyba. Ez egy nagyon fontos része, azt hiszem, az atmoszférák elméletének is. Most ezt a részt zárjuk le. Egy pár nagyon rövid megjegyzés arról, hogy ez az atmoszférák, az időjárás maga aztán mindenféle formában jelentkezett az avantgárd művészetben. Itt Marcel Duchampnak a Párizsi levegő című alkotása, akkor Tamkós Irató Károlynak a dimenzionista manifestuma, amelyet nagyon sokan írtak alá, Hans Arp, Delaunay, Kandinsky, Moholy Nagy és mások, ahol kihirdették a szobrászat kozmikus elpárologtatását, és követelték, hogy a szilárd anyag helyébe elgázosodott anyagok kerüljenek. Tehát itt is egyfajta feloldódás és az anyag megszüntetése. Az atmoszférák természetesen mint politikai esemény. Nagyon korán felismerték azt is, hogy például a baloldali képen látják az Albert Speer által tervezett úgynevezett fénykatedrális, Lichtdomot, az 1938-as Nürnbergi Nemzeti Szocialista Párt kongresszusán, ilyen hatalmas fényszórókkal, amelyek mint egy gigantikus kolonnádot alkottak. Itt is nyilván arról van szó, hogy a politikai szónoklatok, az egész zene, az atmoszféra az, amelyik képes egy ideológiát megerősíteni, ez meghirdetni. Ez természetesen azt is mutatja, hogy mennyire vissza lehet élni az atmoszférákkal, mint eszközzel. Érdekesnek tartom azt, ahogy utána a következő évben Svájcban, amikor Zürichben szintén egy Landesausstellungot rendeztek, ahol egyrészt visszautasították, vagy legalábbis bizonyos módon elhatárolták magukat ettől a fajta monumentalitástól, ettől a fajta atmoszférikus monumentalitástól, de ugyanakkor arról is írtak, hogy az állam fontosságát a művészeknek mégis egyfajta pátosszal kellene megjeleníteni. Amit ők aztán ilyen kis zászlókkal, sokkal szabadabb formákkal, kicsit játékosabban, de annak ellenére nagyon is komolyan véve az úgynevezett szellemi honvédelem, a geistige Landesverteidigungnak az irányelveit. Ezért volt aztán az, hogy a háború ideje alatt, amikor a modern építészet programját kezdték revideálni. Tehát az nyilvánvalóan vált, hogy a háború után majd ugyanazt a fajta nemzetközi stílust, amelyik csak a racionalitás, csak az ember négyzetméter és légkubatúra igényét veszi alapul, amelyik azt nem lehet ugyanilyen módon folytatni, és 1940-es években vált az új monumentalitás fontossá. Ugyanis azt gondolták, hogy a modern építészet képtelen arra, hogy olyan közösségeknek a központjává váljon, amelyikre pedig a háború után majd szükség lesz. És Siegfried Gideon, aki a modern építészetnek talán a legfontosabb szervezője, krónikása, ideológusa volt, majdnem egy kis párfordulással 1944-ben az új monumentalitás szükségessége címen ír egy cikket, és ennek egyébként azt most nem mutattam meg, amikor egyszer Fischer Józsefet még meglátogattam a lakásában, ő húzta elő a könyvei mögül, mert ugye nem merte azt a könyvespolcra tenni, mert félt, hogy valaki majd fölfedezi, akkor ő egy karikatúrát mutatott, amit Gideon szintén közöl, egyrészt egy szovjet klasszicista kolonád, a munkás parasztasszony sarló kalapáccsal a középpontjában, másrészt pedig egy német, egyébként a német havíron látszik ott a háttérben a 37-es Párizsi világkiállításon, egy német, szintén klasszicista kolonádot, és azt mondja, hogy ezek mind monumentalitások, és a modern művészetben helyette ez a fajta sokkal inkább atmoszférikus, nem anyagi, hanem inkább spektakuláris események kellenek, mint például a tűzijáték. Söffer Miklós, ugye egy olyan ház, ahol ő a szilárd belső osztások nélkül különböző zónákat, meleg, hideg,
különböző hangviszonyok, különböző színek, különböző zónákat teremt benne, megint csak egy kísérleti gépezet, megint csak egy javaslat arra, hogy hogyan lehet egy ilyen interiőrt megteremteni ezekkel a nagyon változó belső osztatokkal. És lehetne nagyon sok más művészt is említeni, Kepes, stb., akik aztán vetítéssel próbáltak egy hasonló színes falat teremteni. Yves Klein és a levegő építészete szintén sürgetve a föld felszínén levő építészetnek a teljes megszüntetését, föld alá transport. Ezek ilyen utopisztikus elképzelések, de látják, hogy ebben a 1968 előtti és utáni szellemben az a követelés, hogy az építészetnek ez a petrifikált, szigorú, kőszerű jellegét valamilyen módon fel kellene oldani és atmoszférává tenni, ez egy általános követelés volt. Itt azt hiszem, hogy nem mutatom, de például a francia utópia csoportnak volt egy nagy kiállítás ebben az időben ezekkel a pneumatikus, felfújható építészetekkel. És egy jellemző, ezt azért feltétlenül akartam hozni, mint képet, Rainer Benham, aki egy nagyon technikaközpontú építész volt, azt mondta, hogy megint csak a technika fejlődése, az építészet technika fejlődése, a high-tech lehetőségek egy olyan irányba fognak majd menni, amikor elég lesz egy ilyen minimális klímaburok ahhoz, hogy hála az új berendezéseknek, hifi, televízió, stb. A modern guru az ott ülhet meditálva ebben a burokban, és egy abszolút kényelmes és kellemes klíma veszi majd körül. Tehát egyrészt technológia, másrészt meg egy olyan fajta természeti idillnek a transportálása, amelyik azóta is kísért tulajdonképpen az építészetben. Térjünk vissza gyorsan Zumthorra, és hadd mutassak egy pár épületét. Ez volt az egyik első, amelyik ezt az atmoszféra témát egy általánosan közérthető, népszerű, átélhető módon valósította meg. A Graubündeni hegyekben épült, egy ottani nagyon finom, ilyen kvarcszerű kő lemezekből épült, illetve hát a falburkolat abból készült, de ami lényegesebb, egyébként Zumthor itt előtte például a budapesti török fürdőépületeket is tanulmányozta, és vannak ilyen utalások is ezekre az építészetben, persze nem egy az egyben, hanem nagyon áttételesen. De itt megint csak ugye, ami azt hiszem, hogy a művészetnek sok impulzust adott. Az elképzelés a világnak a négy elemé, ugye a tűz, a föld és így tovább, levegő. Zumthor ezekre, itt is a pára, a különböző hőmérsékletű kamrák, a fényviszonyok, ezek mind külön vannak, és rendkívüli pontossággal tematizálva. Tehát Zumthornál szerintem az egyik érdekes dolog, hogy az atmoszféra fogalom az maga egy eléggé diffúz dolog, de az ő építészete ezzel egy rendkívül, és valószínűleg ezt csak így lehet csinálni, egy rendkívül precíz és minden részletében megoldott módon foglalkozik. Tehát ez a fajta elmélyültség, amelyik az építészetnek ezt a kézműves jellegét is még magában foglalja. Ez a hosszú folyosó az öltözőknél, és ahogy látják, ezek a nagy betonmezők, hogyha azt mondom, hogy itt a keleti fürdők is szerepet játszanak, például ezek a kis lyukak a betonlemezeken, ahol ilyen kicsit csillagszerűen világít be a fény föntről. És megint csak arról van szó, ugye, hogy ez a nagy kérdés, hogy nyilván, ahogy most én ezt bemutatom, ezek valakiknek a fotói, még esetben az enyémek, másoké is itt vannak. Itt nem lényegtelen, és ezt sokszor elfelejtjük, és kiszéljük, azt gondoljuk, hogy magát az épületet látjuk, és annak a hatását érezzük, holott nagyon sokszor a fotó is az, amelyik ehhez a hatáshoz vagy hozzáad, vagy elvesz belőle, vagy egy egész más irányba tereli. A Bregenzi Kunsthaus, a művészeti galéria megint csak egy ilyen atmoszférikus gépezet, hogyha úgy tetszik, ahogy látják, ezek ilyen nehéz,
üvegtáblák, amelyek mint egy támaszkodva vannak egymás fölé, sorban állítva a homlokzat elé, és ez a metszet mutatja, sok metszeret most nem mutatok, talán ez egyetlen, de ez lényeges ahhoz, hogy megértsék. Itt arról van szó, hogy nincs közvetlen átlátás, nincs közvetlen fényáteresztés a tóparton álló épületből a belső terekbe, hanem a fény először az egyes kiállítótermek ilyen betonteknők, és a fény itt esik be a rámenyezet fölötti mezőbe, a valóságos mennyezetről tükröződve, föntről érkezik be, verődik vissza, és ez azt jelenti, hogy ugyan az ember észrevesz valamit abból, hogy kint süt a nap, lement a nap, és így tovább, de ugyanakkor ez egy nagyon indirekt és közvetett módon. Úgyhogy a belső térben inkább egyfajta derengés ennek az eredménye. És ezek a nagy, rendkívüli precízióval megépített márványszerű betonfelületek, és ez a fajta derengés adja ennek az egyébként, ahogy látják, egy rendkívül egyszerű belső tereknek, ilyen centripetálisan van elhelyezve benne minden a hatását. Itt lent a lejárat a pincében levő oktatási terekhez, itt is arról van szó, hogy majdnem mint egy titkos lejáró, egyfajta alagútban, de az egésznek részben tényleg a pontossága, ezek az elválasztások, a felmenő betoncerkezet, a podesztek között, ezek nagyon fontosak az eredmény szempontjából. Az első kiállítás az épületben James Turrell, amerikai művésznek a kiállítása volt, ami nagyon illett ehhez az egészhez, ugyanis ő ilyen atmoszférikus dobozokat épít, az ember belép egy ilyen dobozba, akkor először alig lát valamit, és utána kezdődik egy olyan derengés, ahol nem lehet pontosan tudni, hogy hol van a térnek a határa, vagy az egész inkább kinyílik egy végtelen messzeség irányában. Turrellnek egy másik műve, ez nem itt, hanem a Guggenheim Múzeumban, és ugyanakkor a nyomata is, tehát ez egy ilyen akvatinta, azt hiszem, hogy foltmaratásnak, vagy nem tudom, mi a magyar fordítása pontosan az akvatintának. Minden esetre ez egy nyomat, ahol ő megint csak ezt a fajta térillúziót próbálja most a grafika eszközeivel szemléltetni. És a már említett Olafur Eliasson, aki a Tate Modernben, Londonban csinálta meg ezt az úgynevezett Weather Projectet, ahol a padlóra lefeküdve egy óriási közönség élvezte ezt a fajta imitált naplementét. Ez pedig a Bregenzi Kunsthausban van, szintén Olafur Eliasson, talán a mennyezetet is felismerik rajta, a köd és ez a ködön átvezető nagy híd. Erről eszembe jutott, ez inkább csak egy asszociáció, Kinszky Imrének ez az Erzsébet hídról készült felvétele a 30-as évekből, Híd és köd címmel. A modern építészet vége, ugye a nagy lakósilóknak a fölrobbantása, szintén, hogyha úgy tetszik, egy atmoszférikus jelenség, el tudom képzelni, hogy hány ember lélegezte be itt a környéken ezt a fajta cementport, ami itt keletkezett, és hordja magában így a modern építészetnek tulajdonképpen még mindig a kényeibe beépült szubstanciáját. Charles Jenks, amerikai építész mondta, hogy a modern építészet kommunikációra való képtelensége miatt kellett ezt felrobbantani. 1955-ben épült az egész, 72-ben robbantották fel, és azt mondja, hogy 72-ben lett vége a modern építészetnek, és kezdődik a posztmodern. És én az egészet most csak azért említem, mert aztán ez a posztmodern építészet, mivel azzal vádolta a modernt, hogy képtelen történelmi formákkal jelentést hozni, hallgatag, vagy inkább néma. Ezért a posztmodern újra visszatért a történelemhez. Itt például egy nagy lakótelep Párizs mellett, amit Ricardo Bofill, katalán származású építész épített, betonból, de ugyanakkor klasszicista részletekkel.
Ez még egy érdekesebb példa szerintem, aztán nagyon sok olyan dolog épült, ahol az oszlopfők, azt hiszem, hát eleget láttak, azt hiszem Budapesten is vannak ilyenek. Ez a fajta, a város mint egyfajta történelmi képeskönyv. És ez a fajta jelentéskeresés, jelentés, mint egy oszlop jelentése, ugye egy ionoszlop, mint aminek a jelentése klasszikus kultúra, ez annyira elterjedt, hogy ez majdnem a posztmodern építészet, bocsánatnak, egy ilyen interpretációs elvévé vált. Az állandó keresés a jelentés után, és ebbe eléggé hamar nagyon sokan beleuntak. Úgyhogy ez a fajta a jeleken túl, mint program, az részben a posztmodern építészettel való leszámolásnak az eredménye. És ez óriási siker volt nagyon sokszor, tehát amikor Yverdonba 2002-ben, Yverdon az egyik helyszín volt, megrendezték a svájci nemzeti kiállítást, akkor a legnagyobb sikere ennek az épületnek volt, amelyik megint csak az atmoszférát próbálta utánozni. Diller és Scofidio amerikai építésziroda, amelyik főleg inkább művészeti, koncepcionális projekteket valósít meg, mint hagyományos értelemben vett építészetet, felszerelt egy vasvázat, egy acélvázat, ahol rendkívül finom fúvókákon keresztül porlasztanak ködöt. Egy szerkezet méri az időjárási viszonyokat, ennek megfelelően változtatják ezeket a fúvókákat, és ennek az eredményeképpen létrejön a tó fölött egy ilyen nagy felhő. Néha valóban egy konkrétabb felhő, hogyha olyan az idő, hogyha más az idő, akkor inkább egy ilyen diffúz köd. A látogatók a partról, és itt megint eszembe jutott a fotó, amit az előbb mutattam, itt is ez a kicsit ijesztő látvány, hogy eltűnnek a ködben, felszívódnak a látogatók ebben az időjárásban, ilyen esőköpenyeket lehetett kapni a parton. Tehát az építészet mint atmoszféra, az egésznek nem is volt más célja, be lehetett menni az esőköpenyben, és akkor a közepén a világ minden részéről különböző fajta ásványvizeket lehetett próbálni. De itt megint csak nem magának a kiállított tárgyak volt fontossága, hanem ennek az atmoszférának. És megint csak ez, szintén egy kiállítás, a 2000-es Expo Hannoverben, ahol Zumthort bízták meg a svájci pavilonnal, és ő egyszerűen egy nagy farakást csinált. Itt a skiccen látják azt, az egyik első tervet, hogy csak arról van szó, hogy különböző irányban elhelyezett, ilyen egymásra helyezett fa lécek, amelyek egy zseniálisan kitalált, különben acélrugó szerkezettel vannak összefeszítve. Ezek a faelemek nincsenek egyáltalán megfúrva, tehát a cél az volt, hogy egyrészt ezek a friss és különböző svájci fűrésztelepekről hozott, nem csak általában különböző, hanem az összes kantonból, tehát van egy ilyen nemzeti program azért mégiscsak mögötte, de ezek a különböző faelemeket, amik még frissek, összefeszítik, ezek itt száradnak, tehát lehet érezni egyrészt a friss fának az illatát, másrészt még ezek mozognak, ahogy száradnak, és a kiállítás után pedig ezeket szét lehet szedni, és újra beépíteni valahova, mert ezek teljesen használatlan építkezésre alkalmas faelemek. Itt látnak egy pár felvételt erről. Így, hogy nem csoda, hogy ennek Zumthor a batéria elem címet adta, tehát mint egyfajta energiatárolás. A fa, mint organikus energia, építőanyag, amelyik itt egy pillanatra összerendezve egy pavilon céljait szolgálja, de utána ez az energia mindenféle veszteség nélkül máshol felhasználható. És persze az energia, és ezért tettem mellé ezt a másik képet, hogy megint csak nem az én interpretációm, hanem Zumthor maga is utal erre, már a címmel is utal erre, ugye, Beuysnak a szintén ugyanilyen batéria című munkáira, amik itt ebben az esetben például filc takarók vannak egymáson.
Nyilván van egy formai dolog is, tehát az akkumulátorban is találják ezeket a párhuzamos lemezeket, a ólomlemezeket a savba engedve, tehát az egésznek ez a fajta formai rendje is emlékeztet az elemre, de másrészt Zumthornak is, Boy számára is, ez egyfajta energiatárolás, és ezt ő mindjárt metaforikusan átfordítja ugyanakkor a szociális energiává. Tehát ez a fajta meleg, amelyik a filctakarókban, amelyik a fában, stb. Kering, ez ő szerinte egyúttal egy hasznos szociális energiának is a leképezése, ami a társadalomban kering. Úgyhogy ezért vannak ezek az akciói például, amikor Kasszelben, talán emlékeznek rá, el lehetett venni ott a letett gránitelemeket, és helyette fákat ültetni a városban. Tehát egy ilyen nagy alkemisztikus, metabolisztikus körforgás az anyagoknak, és erre Zumthor azt hiszem nagyon szépen reagált. És a másik dolog ugye az volt az esetében is, hogy minden ilyen nemzeti pavilonba unosuntalan nincs más, csak a nemzeti ipar termékei, a történelem képei, stb. Úgyhogy ő szerinte ide nem kell semmi más, csak ezek a terek, csak a helyi fa, és aztán ezeken a tisztásokon, a faelemek között aztán zenészek járhatnak, akik ilyen folk, jazz dolgot zenélhetnek. Itt van a kép róla, lehet esetleg ilyen apró snackeket kóstolni, szintén az Alpokból. Tehát itt megint csak egy szinesztézia, egy összművészeti alkotásról van szó, amit ő ilyen módon valósított meg. Nyilván erre a képre még visszajövök, azért tettem be ide, mert ugyanakkor ez a kép erre is emlékeztet. A fűrésztelepen a fatárolás, ami szintén a felhasználásra váró potenciál, energiának a képe, ami képszerűen összefüggésben van a Zumthor épülettel is. Nem jelent meg külön katalógus hozzá, hanem egy úgynevezett Klangkörperbuch. Ő aztán az eredeti batteri elnevezést megváltoztatta, és átnevezte az egészet Klangkörpernek. Tehát a hangszereknek van Klangkörpere, ez a hangzó test, ez a rezonáló test, és az ő szerint az épület is egy ilyen Klangkörper. Ez egy lexikon, amiben azokat a fogalmakat definiálja, nem személyesen ő feltétlenül, hanem a munkatársai, amik szerinte relevánsak az épület esetében. Tehát így például az atmoszféra is, azt mondja, hogy az atmoszféra az ennek a hangzótestnek az érzékileg érzékelhető minősége bizonyos építészetekben, helyzetekben, termekben érzékelhető, de nagyon nehéz pontosan tudományos, technikai eszközökkel megragadni, de ugyanakkor lehet atmoszférákat előállítani, generálni, és ezzel az építészetnek a fontos részévé válik. Tehát a már említett dolgok, és ő hivatkozik itt, ahogy látják is, Gernot Böhmére, aki jelenleg az atmoszféra esztétikájának a fő német teoretikusa, rengeteg könyvet írt, filozófikusabbakat és elvontabbakat és népszerűbbeket is. Sok változatban átdolgozva, most nem is megyek bele, van az építészet és az atmoszférák témájáról is, és ő ebbe kifejti ezt a bizonyos dolgot, hogy az atmoszféra az se nem csak szubjektív, tehát nem csak mi visszük ezt bele az épületbe, se nem csak objektív, tehát nincs egyértelműen beépítve se ebben a valóságba, hanem valahogy a kettő között jön létre. És az atmoszféráknak, ahogy Zumthor is említi, és Böhme egyre erősebben hangsúlyozza, az atmoszférákkal ez egy olyan demokratikus fogalom jött létre, hogy itt nem csak a művész az illetékes, hanem bárki, a kirakatrendező, az, aki egy szupermarketben a terméket kialakítja, ezek mind ilyen esztétikai munkásnak nevezi őket. Tehát mindenki részt vehet ebben az atmoszféráknak a generálásában. És ezzel megint csak megnyílik egy szerintem meglehetősen kérdéses fejlődés, hiszen az a fajta környezet, amit itt Budapesten is bármelyik shoppingmallban itt
érzékelhetünk, ugye, a vízesés, a zene, ami ugyanakkor az őrök és a security guardok, stb., ami a vásárlást animáló hangulat akar lenni, mutatja ezt, nyilván egy kicsit kevésbé negatív, mint a Speer által és mások által generált politikai atmoszférák, de itt is arról van szó, hogy hogyan lehet a potenciális vásárlókat ilyen eszközökkel manipulálni, hogyha úgy tetszik. A nagy sportesemények, ugye éppen a pekingi olimpia megnyitása, megint csak, és gondoljanak itt a Gideon-féle tűzijátékra és monumentalitásra. Tehát a spektakuláris, a népszerű sportesemények, ezek mind az atmoszféra témához nyúlnak vissza. Így, hogy sok kritikus megjegyzést lehet ezzel kapcsolatban tenni, és én egy dolgot kiemelnék, amit én szerintem legalábbis még figyelmet érdemelne, ez a fajta bizonyos első benyomás. Amikor Böhme azt írja például, mint egy tipikus példát, hogy egyáltalán hogy érzékelünk atmoszférát. Például egy nyüzsgő utcáról belépünk egy templomba, vagy először vagyunk egy ismeretlen lakásban, vagy lehajtunk egy autópályáról egy pihenőbe, teszünk pár lépést, és megnyílik a kilátás a tengerre. Ilyen helyzetekben egyértelművé válik, hogy mi az, ami rögtön megragad, és mik a másodlagos részletek. A tér nem a kanti értelemben értendő koncepció, amely megfigyelt dolgok között kapcsolatot teremt, hanem az a fajta fluidum, az a kiterjedés, amiben belelépünk. Ezt nevezzük atmoszféráknak. És aztán példákat hoz, hogy belépünk egy lakásba, és azonnal érezzük a kispolgári atmoszférát. És azt hiszem, hogy itt ez szerintem egy nagy kérdés. Mennyire lehet ezt ennyire nem specifikusan kijelenteni? Ki az, aki belép? Ez Zumthornak nem ő rendezte be, az egyik nagyon szép kis háza, és a másik pedig ezt én kerestem az interneten, ugye el tudom képzelni, hogy például ezt lehet egy kispolgári atmoszférának nevezni. De ki az, aki ezt ugye rögtön érzi? Nyilván az egyértelmű, ugye, hogy aki itt lakik és belép a Zumthor házba, az nem fogja azt mondani, hogy őt egy bizonyos atmoszféra rögtön meglepi, és nagyon sokan vannak, hát ilyen fotókkal tele vannak egyébként az ilyen Schöne Wohnen és hasonló lapok is, akik ezt rögtön kispolgári atmoszféraként érzékelik, hanem nagyon is esetleg nagyon pozitívan. Tehát itt arról van szó, hogy mi igenis, ez az első benyomás is már kondicionálva van szociális értelemben, nagyon sok függ attól, hogy a neveltetésünktől, attól a környezettől, amit ismerünk. Tehát ez a fajta hirtelenség és ez a fajta első benyomás az valószínűleg egy utópia. És aztán utána a második, az már nem lehet feltartóztatni. Hát ez is egy kanti elképzelése az ítélő erőnek, hogy van egyfajta ténylegesen talán egy ilyen első pillanat, de az ember saját belső mechanizmusa, percepciója, ezt a második pillanatban már rögtön kiértékeli, összekapcsolja előzetes élményekkel. Tehát ez a fajta jeleken túliság az igazából hogyha úgy tetszik, utópia. És befejezésként most már, igaz, hogy kicsit később is kezdtem, de már sok időm nincsen, de arra mégis szeretnék egy példát hozni, hogy Zumthor kívül is vannak még olyan időjárás építészek, akik ezt még komolyabban veszik, mint ő, akik időjárást akarnak ténylegesen teremteni az építészetben, sőt úgy érzékelik, hogy ez nagy hiba volt mindig is, hogy azok a nem látható, tehát érzékelhető, klimatikus, hőmérsékleti, belélegezhető viszonyok, hogyha úgy tetszik, az építészetben nem érdemeltek figyelmet. Azt hiszem, hogy ez jól összehasonlítható a Schöffer-féle tervvel. Egy olyan kávéházat épített Philipp Rahm, ő az az építész, akiről most szó van, szintén a francia Svájcból származik, és most főleg az Egyesült Államokban oktat. Egy kávéház, amelyik szintén egy meleg és egy hideg zónának a kapcsolatára koncentrál, megfelelő színekkel és megfelelő a levegőbe kevert szubstanciákkal. Ez az egyik kiállítása, amin én is szerepeltem egy ilyen hasonló történeti áttekintéssel, ahol ő Koppenhágában akart egy olyan teret kialakítani, ami
egy közös tere növényeknek, tehát például menta, de csípős paprika is termelődik itt, abban a reményben, hogy ez a hideg-meleg érzékelést befolyásolja majd. A trópus, egyrészt mint metafora, másrészt pedig mint egy konkrét atmoszféra, az állandóan ott kísér Philipp Rahm gondolkozásában. Tehát hogyan lehet egy olyan házat tervezni, amelyikben az ember úgy érzi, hogy valahol máshol van. A trópusokon, egy másik klímában, egy nedves klímában. A tropicality az persze egy olyan téma, amivel nagyon sok művész foglalkozik, de Philipp Rahm ezt nem annyira, mint ahogy látják, ezt nem annyira a konkrét formákkal, ami mindig egy kicsit hideg, laboratóriumszerű, nyers, ipari marad, hanem azt mondja, hogy ezek tulajdonképpen nem érdekesek, ezek inkább másodlagosak, hanem az az érdekes, hogy ő ezzel a levegővel mit csinál. Egy pár részlet ebből a kiállításból, hogy látják, megint csak ez egyrészt a növények, a természet, az állatok. Ugye jelenleg az építészet elméletben egyre inkább beszélnek egyfajta poszthumanizmusról. Tehát nem kellene csak a jelenlegi ökológiai, klimatikus problémák figyelembe véve mindig csak az emberrel foglalkozni, hanem nézzük újra a növényeket, az állatokat. Az állatok építménye is szintén olyan esztétikusak és tanulmányozhatók, mint a műalkotások. Tehát egyfajta újra revíziója, hogyha úgy tetszik, megint csak bizonyos modern principiumoknak. És hogy ez az utolsó kép most már, ez pedig legalábbis az én számomra kicsit visszatér a 19. századnak a nagy argumentumaihoz, mint például Fechnernek egy kicsit ezotérikus, de rendkívül érdekes gondolkozónak arról az írásáról, ami szerint az ember az egész környezettel egy nagy lélegző apparátust alkot. Tehát a tüdőknek a légcsövei, az állatok lélegzése, a növényeké, ez egy olyan hatalmas gépezetet jelent, ami az egész kozmosznak az együttlélegzését végül is jelenti. Kicsit ebbe az irányba megy ez a plakátja a koppenhágai említett konferenciának. Itt megint csak arról van szó, hogy Rahm egy olyan építészetet szeretne, ő ezt meteorológikus építészetnek nevezi, ami könnyű és láthatatlan, olyan helyeket hoz létre, mint a szabad, nyílt tájak, az új földrajz, különböző időjárási viszonyok, megújítva a forma és használat fogalmát, érzet és a jelenség, a neurológiai és a meteorológiai, az élettan és a légköri között. Így jönnek létre a konkrét jelentés nélkül nem elbeszélő terek, a határok eltűnnek, a szerkezetek feloldódnak. Nem képeket és funkciókat építünk, hanem klímákat és értelmezéseket teszünk lehetővé, a térrel és a levegővel dolgozunk, a hővezetés, hősugárzás, izzadás, konvekció és a változó időjárási körülmények között. Ez lesz, írja ő, a kortárs építészet új paradigmája. Tehát azt hiszem, azt lehet mondani, hogy az atmoszférák építészetének a mai jelentősége, mai népszerűsége arra látszik utalni, hogy a digitális világnak az elanyagtalanodását, a környezet anyagtalanodásának igényével kapcsoljuk össze. Ez végül is a műszaki racionalitás absztrakt testetlenségének régi és most a kibertérbe áttranszponált álma, és az aggodalmam, hogy ez a szociális világgal való kapcsolat meglazulásával jár. Épp úgy, mint aki például egy törrel félre ilyen dobozba belép, és nem veszi észre az összes többieket, szintén elveszti ezt a dimenziáját a műalkotásnak. Ilyen módon aktualizálódik, ilyen eléggé ominózus módon a Gesamtkunstwerk koncepciója. A játék és a színház helyett, amik még tartalmaztak olyan jeleket, amelyek tudatosították a mi megfigyelői pozíciónkat, most egy teljes kontrollra törekszik Rahm, és ezek az építészek is, ez az atmoszférikus technika, a minden érzéket egyszerre manipulálja, és újra konfigurálja a szubjektumot, a szemlélőt, amelyik ebbe a térre belép. Lehet, ez lenne az utolsó kérdésformában feltett konklúzióm,
lehet-e, hogy az ellenállás útja majd az lesz, hogy megint csak visszatérni elekhez, a nyelvhez, amelyik a közvetlenségnek az utopisztikus ígérete helyett a kritikus értelmezés mozzanatát is magába foglalja. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen, Ákos, és szeretném megkérdezni, hogy van-e valakinek kérdése, de közbevetném, hogy itt az ABC-ről az jutott eszembe, hogy még szeretném felhívni a figyelmet, hogy a Tér és Tér című kiállítás látható a múzeumban, és pénteken nyílik meg az itt jelenlévő svájci művész Hans-Jörg Blattfelder kiállítása, aki szintén építészet és tér határterületeivel, és őnek is egy ABC-je lesz kerül bemutatásra, amit ez alkalomból lefordítottuk. Ki szeretne egy kérdést? Nagyon-nagyon köszönöm. Van kérdés. János megmenti a helyzetet, mint mindig. Igen. Az előadásokból nekem a 60-as évek építészet elmélete jutott eszembe, hogy kvázi az építészet az politika. És ugye ez azért jutott eszembe, mert ez a fajta nyílt naturalizmus, vagy nem tudom, vagy realizmus, vagy a nyitottság a nem emberközpontú dolgokra, ennek az előfeltétele a társadalomnak a politikai magatartása. És ugye próbáltam ezeket megfogalmazni, amiket itt mondtál, és de hát mint megfogalmazás természetesen nem sikerült, mert annyira sokrétű, tehát olyan sokfajta akaratot lehet itt megvalósítani, amelyek hát ellentétesek is egymással. Itt én azt gondolom, hogy ez abszolút így van, ahogy mondod, de valószínűleg ez ugyanakkor legalábbis Zumthor egy reakció is erre a fajta csak a politikai, az építészet politikai hatásával foglalkozó építészetre. Tehát az a fajta ideológikus magatartás, ami, ahogy mondod, a 60-as években például egy Tafúrit, vagy más teoretikusnak a művészeti, az elméletét jellemezte. Tehát csak az érdekelte, hogy egy adott építészi pozíció az milyen viszonyban van a hatalommal. És ezről nagyon sok könyv jelent meg, architektúr, Herrschaftsarchitektur és így tovább. És ez katasztrofális következményekkel járt az építészetnek a formáira, hogy úgy mondjam. Tehát gyakorlatilag minden lehetetlen, mert az építészetben aztán különösen egy művész, ugye, hogy egész egyszerűen fogalmazni, meg alkothat a fióknájának is, de az építészet az mindig egy megbízás, tehát mindig hogyha úgy tetszik, mindig be van kötve egy adott társadalomnak a gazdasági, politikai rendszerébe. És ezért Tafúrinak például ez a hatalmas pessimizmus, aki azt mondja, hogy az építészet az tulajdonképpen nem lehet kritikus, mert mindenképpen szolgálja az adott hatalmat. Csak az építész, mint személyiség lehet kritikus, de az építészet az soha nem lehet, és ezért aztán egy tragikus, mi azt mondta, Glasperlenspiel, egy üveggyöngyjátékra vagyunk kitélve, az építészet az kicsit foglalkoztat esztétikai kérdésekkel, de alapvetően nem változtat semmit az adott társadalmon. És ez például a mai olasz építészetben azt hiszem, hogy ez aztán teljesen ugye tövig égette az eddig elég meglehetősen gazdag faunát és flórát inkább, és a jelenlegi olasz építészet az tényleg elvesztette azt a fontosságát, ami a 60-as évben még megvolt. És ugyanakkor egy pár építész, akit ez nem érdekelt, és azt mondta, hogy foglalkozzunk inkább az építészetnek a
a részletkérdéseivel, a formákkal, a kézműves megvalósításnak a finomságaival, azok, akik tulajdonképpen ebben az időszakban is a legtöbb figyelmet érdemelték. És azért gondolom, hogy Zumthor építészet ilyen szempontból ezzel a fajta a megvalósításnak a nagyon konkrét részleteire óriási gondot szentelő építészete az, amelyik azért mégis megmenekül ettől a fajta politikai konnotációtól, amire utalsz. Tehát én úgy érzem, hogy az ő esetében nyilván van egyfajta politikai jelentése annak, hogyha azt mondja, hogy svájci pavilon, az nem fog svájci terméket mutatni, hanem egyszerűen egy ilyen tér lesz. De az, ahogy ő, ez nem csak valamilyen fajta koncept építészet szintén marad, hanem ezt minden részletében megoldja, az szerintem egy kicsit megoldást jelent, és egy nagyon fontos példa arra, hogy ellentétben az általam idézett vagy parafrazírozott Tafuri megjegyzéssel szemben mindig van egyfajta lehetőség arra, hogy az ember egy spektrumon belül állást foglaljon, és különböző alternatívák közül válasszon, illetve kibővítse még ezeket a lehetőségeket. Akkor is, hogyha az építészet valójában ténylegesen be van kötve az adott viszonyok közé. Nem tudom, hogy ezzel körülbelül arra reflektáltam, amit mondasz. És hogyha Zumthorra gondolok, hát ő nagyon-nagyon erős struktúrát állít fel ahhoz, hogy aztán valamit nyitva hagyja. De hát ugyanezt csinálja Albert Speer is. Tehát Igen. Nagyon kemény dolgot épít fel, és amit nyitva marad, az, tehát itt irányokat szeretnek. Igen. Említetted a modern való csalódást, aztán a posztmodern Van csak, igen. Hogy látod, hogy látsz bennünket, ugye, úgymond komoly mérnöki szakma, meg időnként gigantikus anyagmennyiségekkel foglalkozó szakma ez a miénk, és én érzek egy folyamatos menekülés, vagy hát ebben a lépésről valamiből való kiábrándulás, menekülés, abból is kiábrándulás. És ez, amit most mint egy lehetséges kiutat a végén felé fölvázoltam, amit rendkívül vonzó nekem is. Mennyire szerinted a tényleges vagy a valódi gondolati konstrukció és egy valóban járható út, vagy mennyire az újabb menekülés, amit aztán megint majd egy kiábrándulás követ. Jó nehéz kérdés. Igen. Én azt gondolom, hogy ami ezekből a példákból nekem úgy tűnik, hogy ténylegesen segíthet az építészetnek, mint egy diszciplinának az átértékelése. Mert erről van szó, és úgy tűnik, hogy ez állandóan történik. Tehát, hogyha például csak azt nézzük, hogy mondjuk egy példát, a Velencei Biennálék, azok hogy mutatták be az építészetet, kezdve attól, hogy újra vissza a történelemhez ez a fajta Strada Novissima, ahol újra portálokat, oszlopokat építettek be, akkor utána jött egy másik, amelyik a metamorfózis, vagy több
több etika és kevesebb esztétika címmel. Tehát mindig úgy tűnt, hogy az építészetnek a határait kellett feszegetni és megnézni, hogy az, amit eddig építészetnek tartottunk, az még mindig tartható-e, vagy pedig ideje lenne az építészetet áttenni és összekapcsolni más területekkel, például a digitális technológia közismert módon, vagy pedig most, ami majd most nyílik meg Velencébe a napokban, Rem Koolhaas, aki szintén, hogy elég legyen most már ezekből a nagy irodákat bemutató showkból, hanem helyette koncentráljunk az építészetnek az olyan alapelemeire, mint a bejárat, a lépcső, és így tovább. Tehát tulajdonképpen hogyha úgy tetszik, egy meglehetősen józan és banális struktúra, de ő azt akarja ezzel bemutatni, hogy egy ilyen hősök nélküli, tehát Zumthor és mások nélküli építészetfogalom, az mennyire vihet minket előre. Tehát ilyen szempontból van egy ilyen állandó változás, mert ez a példa is mutatja, hogy ez nem csak egyszerűen egy kiállítás,